Adhatom a kezedbe? Persze. Itt repül egy kis Merkur. Ezért az egészért én az anyukámat okolom. Na tessék. Mert föltette nekem azt a kérdést, nem is tudom hány évvel ezelőtt, hogy ha lenne egy vakvezető kutyája, és történne veled valami, anyukám, akkor én befogadnám el azt a kiskutyát, és akkor én körbe röhögtelek, hogy csak nem gondolod, hogy nem. Maga a kérdés is sértő volt. 2 kutyával nőttem föl, egy kubasszal, meg egy pulival, és rettenetesen szeretem a kutyákat. És aztán addig nézegettem a Baráthegyit, mert mondta, hogy az valami nagyon nagy ilyen vakvezető kutya iskola, és akkor ő onnan gondolta, hogy láttam, hogy van kölyöknevelő programjuk. Úgyhogy jelentkeztem azzal a gondolattal, hogy na majd én anyukámnak fölnevelek egy vakvezető kutyát. Azóta már tudom, hogy ez baromira nem így működik, mert nagyon sok tényezőt figyelembe kell venni, és hosszú történet, szóval nem is biztos, hogy amit én fölnevelek kiskutya, az egyáltalán való lenne az én anyukámnak. De közben kiderült, hogy neki nem is lehet vakvezető kutyája. Na. Gitus, Na, elmondod, mennyit látsz belőle? Vagy mit látsz belőle? persze. Na, hát azt látom belőle, hogy látom itt a pofikáját, tiszta darázs, igen, hasonlít az anyura. Fülecskéjét, mindent, a pofiát látom, a nyakörvét is, meg hát itt a kis alakját végig, meg a farkinszáját. Nem azért mondom, de ez most nagyobbnak tűnik, mint a mentor. Ő puhább egy kicsit, szerintem. Teljesen más, aha. Mit Na. szólsz? És közben kiderült, hogy miután a hallásom is romlik, nem fogok tudni vakvezető kutyával közlekedni. És miután a hallás miatt nem hallom tisztán, hogy előttem, mögöttem, mellettem megy a forgalom, nem tudom a kutyust biztonsággal irányítani, hogy most lépjünk le, vagy nem tudom, milyen vezényszavakat kell mondani, mert mind a kettőnket elüt az autó. Csak addigra előttem már ott lógott a kis mézes madzag, és jelentkeztem kölyöknevelőnek. Úgyhogy az volt bennem, hogy én csinálok egy vakvezető kutyát valakinek, és úgy fogom fölnevelni, mint hogyha az anyukámnak nevelném föl. Közben meggyilkolja itt valakinek a táskáját és ártatlanak tűnő mikron. De a darázs nagyon a szívünkhöz nőtt, szóval. Jó kutya nagyon. És annyira barátságos. Kis jackpot kiskutya. Ami engem legjobban meglepett és megérintett, az a darázsnak a viselkedése. Hogy ennyire ösztönösen, ennyire magától értetődően, ennyire önfeláldozóan az anyai ösztönöket teljes mértékben birtokolva, és ugye eddig nem is verve, gondozza ezeket a kiskutyákat. Számomra ez valami fantasztikus, ahogyan gyarapodnak, cseperednek, ahogyan viselkednek, amit elmondtál te is, hogy egyik pillanatról a másikra válnak szinte felnőtt kutyává.